Volner János, a Jobbik képviselője azonnali kérdést kíván feltenni a miniszterelnökséget vezető miniszterhez. Mikor kapják vissza a nagykörösi emberek az általuk befizetett csatornapénzt címmel? Képviselő, öné a szó. Köszönöm szépen. Tisztelt miniszter úr, a Nagykörösön élő és az önkormányzat csatorna beruházása nyomán károsult emberek érdekében járok el, és kérem az ön támogatását. Következő történt. Nagykörösön létrejött egy csatornaberuházás. A csatornaberuházás során 85%-át a beruházási összegnek kifizették az Európai Uniós támogatásokból, 15%-ot ráterheltek a lakosságra. Lakónként, családonként 150-200 ezer forint volt az az önrész, amit az önkormányzat víziközmű társulása révén beszedtek az emberektől, és ilyen módon valósulhatott meg ez a beruházás. Kiderült azonban, hogy 558 millió forintot az önkormányzat más forrásból elő tudott teremteni, ilyen módon tehát az emberek joggal gondolták azt, hogy ez az általuk befizetett önrész, ez vissza lesz fizetve. A város fideszes polgármestere Cira Szabolcs azonban másképp döntött, a nagykörösi emberek hozzájárulása nélkül, az ő engedélyük nélkül a nagykörösi emberek pénzét másra, útépítésre fordította. Akkor, amikor megkerestük a polgármester urat, először kiröhögött minket, később, amikor összehívtam egy tüntetést Nagykörösön, amire egyébként hasonló méretekben legalábbis 1956 óta nem volt példa, olyan felháborodott emberekkel találkoztunk olyan nagy tömegben, a civilekkel összefogtunk és elkezdtünk aláírásokat gyűjteni annak érdekében, hogy a csatornapénz visszafizetésre kerüljön. 2500 aláírást hoztam el most miniszter úr részére, és tisztelettel arra szeretném kérni, hogy válaszoljon miniszter úr, hogy mikor kaphatják vissza a nagykörösi emberek azt a csatornapénzt, amit a saját fideszes polgármesterük az engedélyük nélkül költött el, mikor jár vissza az embereknek ez a szerintem jogtalanul elvett összeg. Köszönöm szépen. Köszönöm. Megadom a szót válaszadásra Lázár János miniszter úrnak. Parancsoljon, miniszter úr. Köszönöm szépen, tisztelt országgyűlés, tisztelt képviselőtársam, köszönöm a kérdését, hiszen több ügy tisztázására lehetőséget biztosít és több dolog elmondására alkalmat ad nekem. Először is kezdjem azzal, hogy személyesen elmentem Nagykörösre annak érdekében, hogy a helyzet ügyében tisztázó megbeszélést folytassak a polgármesterrel, és az ügy kapcsán fényderült arra, hogy Magyarországon számos település küzd hasonló problémával. Kaptak egy alaptámogatást a magyar kormánytól, az adófizetőktől és az Európai Uniótól, hogy szennyvízberuházást hajtsanak végre. Erről döntött is a település önkormányzata, és utána kaptak még egy többlettámogatást, már a magyar kormány döntésének köszönhetően, és a helyi polgármester lobbija eredményeképpen, amely azt a sikert hozta, hogy a település projektje, a csatornázási beruházás később többlettámogatásban részesülhetett. Ilyen önkormányzat körülbelül 2 tucat van Magyarországon, ahol a képviselőtestület a törvényesség jegyében a víziközmű társulat közgyűlésének döntése alapján ezt a pénzt a település fejlesztésére, a korábban földdúrt utcák leaszfaltozására fordította. Tehát arról van szó, hogy a többletpénzt azt nem szétosztották az ingatlan tulajdonosok között, hanem az utcákat aszfaltozták újra. Tehát a pénzt törvényesen használták föl, nem lopták el, nem másra fordították, hanem a település és a község javára fordították. Az egy vita tárgya az Európai Unió és a magyar kormány között, hogy az út aszfaltozására költött pénz, az lehet-e a beruházás része, avagy sem. Itt szeretném először is elmondani, hogy minden önkormányzat hasonló típusú ügyét szeretnénk rendezni. Szeretném aláhúzni, hogy semmiféle törvénysértés nem történt, mert tavaly évvégén, évközepén hozott egy jogszabályt a belügyminisztérium a helyzet rendezése érdekében. Ez a beruházás 4 évvel korábban történt. És azt is szeretném elmondani, hogy a nagykörösi polgárok felhatalmazásával történt a beruházás, hiszen a víziközmű társulat közgyűlése megszavazta, valamint Nagykörös képviselőtestülete is megszavazta, több büntető följelentést tisztázta a polgármester és a képviselőtestület felelősségét. Köszönöm a felszólását, mert ez alkalmat ad arra is, hogy Cira Szabolcs polgármester úrnak gratuláljak, aki Nagykörös hosszú idők óta legjobb polgármestere, és önt is csak arra kérhetem, hogy támogassa településépítő és városépítő tevékenységében. Köszönöm, hogy lehetőséget adott Nagykörös és Cira polgármester úr megdicsérésére. Köszönöm szépen miniszter úr válaszát. Viszont válaszra megadom a szót képviselőnek. Parancsolja.
Köszönöm szépen, miniszter úr, mindenkit predesztinálnak a szerepei valamire, önt a mundér védelmére és a Cira Szabolcs védelmére predesztinálta a szerepe a mai napon. Én azonban azt láttam ezen a tüntetésen, hogy nagyon föl vannak háborodva a nagykőrösi emberek, és az a 2500 aláírás, amit én elhoztam, az azt bizonyítja, hogy sem önnel, sem Cira Szabolcs pénzköltésével a nagykőrösi emberek nem értenek egyet. Én tehát azt kérdezem, miniszter úr, és tisztelettel kérem önt, politikamentes ez a kérdés. Én a lakosságot helyben képviselni szeretném, azért jöttem el, mert több különböző színezetű választót tudhatok magam mögött, többek között az önök szavazóit is. Tehát még egyszer mondom, egy politika független kérdésben szeretném a kormány támogatását elnyerni, annak érdekében, hogy a nagykőrösi embereknek vissza tudjuk szerezni a pénzt. Mivel nekem lehetőségem van arra, hogy itt felszólaljak az országgyűlésben, természetesen megteszem, kiállok az érdekükért. Tehát kérdezem, miniszter úr, hogy lát-e lehetőséget, és mikor arra, hogy vissza legyen ez az összeg fizetve. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, képviselő úr. Tisztelt Országgyűlés, viszont válasz illeti meg Lázár János miniszter úr, önél szó. Cira Szabolcs polgármester úr, amikor tájékoztatott a helyzetről, összehozott a helyi képviselőtestület többségével is, és a polgármester úrnak és a képviselőtestület többségének is azt a tanácsot tudtam adni, hogy érdemes ezeket a forrásokat a lakossági közműberuházás ellenére is az ingatlan tulajdonosoknak megfizetni. Tehát az a helyzet, hogy az 558 millió forintot Nagykőrös önkormányzata vissza fogja fizetni, vagy meg fogja fizetni az érintett ingatlan tulajdonosoknak. Még akkor is teszem hozzá, hogy ha jól értem, akkor ennek a dolognak az lesz a vége, hogy más magyarországi önkormányzatokkal és településekkel ellentétben a nagykőrösi polgárok kaptak először a beruházás megvalósításához 85% támogatást, majd 15% támogatást. Ez azt jelenti, hogy Nagykőrösön a szennyvízberuházás senkinek egy fillérjébe nem került, és ezen kívül még 558 millió forint aszfaltozást is kaptak. Ehhez képest az én városomban 1998-ban minden háztartásnak EU-s és állami támogatás nélkül 50 000 akkori forintot kellett befizetni, hogy szennyvízbekötésük legyen. Ez a különbség a nagykőrösiek szerencséje és a hódmezővásárhelyiek befizetése között. Köszönöm szépen.